Megérkezett a D4-esbe egy rendkívül hasznos funkció, a feladatkezelő modul, mely segítségével nyomon tudod követni a napi munkádat, priorizálni tudod a feladatokat, és az értesítéseknek köszönhetően nem felejtesz el semmit sem. Rengeteg feladat és projektkezelő eszköz létezik a piacon, eddig mi is a Jira rendszerét használtuk, azonban a D4-esbe beépített feladatkezelővel ezt ki tudjuk váltani, így nem kell külső rendszereket használnod, most már ezt is a vállalatirányítási rendszereden belül kezelheted. Korábban megmutattam egy oktató videó keretein belül, hogy pontosan hogyan is működik a feladatkezelő, milyen beállítások szükségesek hozzá, most azonban a gyakorlati alkalmazását és hasznát szeretném bemutatni egy konkrét munkafolyamaton keresztül. Vegyük azt, hogy hímzett termékeket áruló cég vagyunk, a hímzéseket pedig mi magunk készítjük a termékeinkre. Beérkezik a weboldalunkról a vállalatirányítási rendszerbe egy rendelés, amit ugye az értékesítésen belül a vevői rendelések között láthatunk. Ezen a rendelésen 20 darab hímzett táskát rendelnek tőlünk, azonban a raktárkészletet sajnos nem megfelelően frissítettük, és csak 8 darab hímzett táskánk van raktáron, 12-t pedig még le kellene gyártani, ami miatt a kiszállítás csúszna. Mit tudunk tenni ebben az esetben? Meg kell kérdeznünk a hímző kollégát, hogy mennyi idő alatt tudná legyártani ezt a maradék 12 darabot, majd tájékoztatnunk kell erről a vevőt is, és kérni a visszajelzését, hogy megfelelő-e számára így is a rendelés. Ehhez nem kell külön cetlikre írogatni, vagy belső e-mailezéseket folytatni, az egész folyamatot le tudjuk követni a feladatkezelőben mindenki számára hozzáférhető és átlátható módon. A beérkezett rendelésből tudunk indítani egy konkrét feladatot, hogyha ide rákattintunk, és azt mondjuk neki, hogy feladat létrehozása. Itt ugye ki kell töltenünk minden adatot, adatlapot kell választani, bizonylattömböt, adni kell neki egy megnevezést, projekthez rendeljük, a partner neve itt van, a hímző kollégánk lesz a felelőse az adott feladatnak, erről ő fog kapni értesítést a rendszeren belül, és e-mailben is, amennyiben az értesítési beállításokban ez így van beállítva. Le tudjuk neki írni, hogy mi a konkrét problémánk, tudunk neki adni prioritást és határidőt, ha pedig mindent kitöltöttünk, akkor a mentésre kattintva tudjuk elmenteni, majd pedig megtekinteni az adott feladatunkat. Látható, hogy ugye minden adat átjött, amit mi rögzítettünk, illetve itt még tudunk neki adni típust, címkéket, itt az általánosnál pedig láthatjuk ugye, hogy ki a felelős, ki a felettes, később pedig a dátumoknál, hogy mikor lett létrehozva, mikor indítjuk a feladatot és mi a határideje. A státuszt teendőről átállítottam arra, hogy belső egyeztetés alatt, hiszen elkezdtük az egyeztetést az adott témában a hímző kollégával. A feladaton belül folyamatosan lehet kommenteket is írni egymásnak, itt lentebb, amiben a hímző kollégával meg tudjuk beszélni azt, hogy mikorra tudná legyártani a maradék 12 darab hímzett táskát. Ahogy ezt itt írom is kommentben, ezt az időpontot, hogy 1 hét alatt tudná meghímezni a táskákat, meg kell beszélnem az ügyféllel, hiszen hogyha raktárkészleten lenne az adott mennyiség a táskából, akkor 2 nap alatt érne a megrendelőhöz a csomag, így viszont csúszni fog, tájékoztatnunk kell erről az ügyfelet, és meg kell várnunk a válaszát, hogy ez így megfelelő számára. Ilyenkor a státuszt átállíthatjuk arra, hogy ügyfél válaszára vár, hiszen ilyenkor tudni fogjuk akkor, hogy most nem nálunk van a labda, hanem az ügyfélre várunk. Alfeladatokat is tudunk egyébként létrehozni az adott feladatokhoz, ezeket is ki tudjuk adni a kollégáknak, és tudjuk állítani a státuszokat. Például ebben az esetben, hogyha a hímzés elkészítése és az egyeztetés ügyféllel feladatoknál is kész lesz az állapota, akkor lehet tudni ebből, hogy maga ez a feladat is megoldódott, és rendben van minden. Hogyha az ügyféllel sikerült megbeszélni, hogy mondjuk nem sürgős neki a szállítás, és bevárja a maradék hímzett táska elkészültét is, akkor ugye erről is létre tudok hozni egy alfeladatot, és indulhat is a gyártás. Amikor a hímző kolléga elkészült a termékekkel, akkor vissza tud jelezni a feladaton belül, én pedig le tudom zárni ezt az adott feladatot, azt mondom neki, hogy kész, siker, ezzel jelezve, hogy megoldottuk. A hímző kolléga munkaidőt is tud beállítani az adott feladathoz, így tudni fogjuk azt is, hogy mennyi idő ennyi terméknek a meghímzése.
Egyébként megfigyelőket is tudunk adni a feladathoz, hogyha bármelyik kollégának még értesülnie kellene a feladattal kapcsolatos változásokról. Hogyha a termékek készen vannak, átadjuk őket a futárszolgálatnak, a szállítólevéllel és a számlával együtt, melyeket ugye a bejövő megrendelésből állítunk ki, és ezzel a folyamatunk véget ért. Egyébként ezeket majd láthatjuk is itt a számlaállapot és a szállítólevél állapotnál, hogy mi a helyzet ezzel az adott rendeléssel. A megbeszélési és szervezési folyamat végig a D4-es vállalatirányítási rendszerben zajlott, nem volt szükség semmilyen külső feladatkezelőre vagy cetlikre, minden visszakövethető, átlátható és egyszerűen kezelhető. Keresd minket, hogy a te vállalkozásodban is minden ilyen gördülékenyen mehessen.